A tiramisu sokak kedvence, és időről időre én is elkészítem a saját verziómat, ami kicsit másabb, mint amit a legtöbben megszoktak. Sziasztok! Nagy szeretettel üdvözlünk mindenkit a csatornánkon, én Oli vagyok, és ma egy olyan tiramisu receptet mutatok be, ami bár macerás egy kicsit, mégis megéri a fáradalmakat. Vízgőz fölött 100 g cukrot keverjünk el 2 darab tojás sárgájával, és sűrűn kevergetve melegítsük addig, amíg el nem éri a 80 fokot. Szépen lassan elolvad majd a cukor, és ha ez megtörtént, akkor ideje hőmérővel elkezdeni mérni, hogy mikor éri el a 80 fokot. Ha elérte, akkor vegyük le a hőről, és egy kézimixerrel habosítsuk ki. Ez idő alatt szépen ki is hűl kissé. A tojásos krémet adjuk hozzá 250 g mascarponéhoz vagy bármilyen krémsajthoz, és azzal is alaposan keverjük el. Egy másik tálban a megmaradt 2 tojásfehérjét verjük kemény habbá. Adjuk hozzá a fehérjehabot a mascarpónés krémhez, és keverjük homogénné. Ebben a receptben az az igazán jó, hogyha akarjuk, a krémet simán helyettesíthetjük bármelyik boltban kapható porból készülttel, hogy aztán az összeállításnál már az új kinézettel készítsük el. A krémet felhasználásig tegyük hűtőbe. 2 adag frissen főzött presszó kávéba öntsünk egy kis kanál rumaromát, és keverjük el. Ha szeretnétek, tehettek bele egy kis kanál cukrot is, hogy ne legyen túl keserű. Fogjunk meg egy babapiskótát, és az alját kenjük meg kevés nutellával, majd tegyünk a krémre egy másik piskótát, ezután márthatjuk is bele a kávéba. Én általában 2-szer szoktam átforgatni, így szépen magába szívja a babapiskóta a kávét, de a közepe nem lesz szottyos, ami megkönnyíti majd az evést. A krémet áttehetjük egy habzsákba, ha szép kinézetet szeretnénk kapni, de akár egy késsel is rákenhetjük a krémet. Utolsó lépésként szórjuk meg keserű kakaóporral, és tálalhatjuk is. Ha fancy desszertként szeretnénk felszolgálni, akkor használhatunk muffinpapírt a tálaláshoz. Reméljük tetszett a recept, ha így volt, akkor készítsétek el ti is, osszátok meg a videót, kommenteljetek, és ne felejtsetek el feliratkozni. Jó sütést, jó étvágyat, és további szép napot kívánunk! Sziasztok!